A baltosista filozófia nem keres külső okokat a világ működésének megértéséhez. Ennek fényében kell értékelnünk a szűk körben ismert legendát, miszerint 2010 kora tavaszán több fekete Audi parkolt napokon át egy korhoz pusztai tanyán. A nemrégiben nyilvánosság elé lépett politikai ideológia menedzser stábunknak adott először exkluzív interjút arról, mennyiben elégedett és mennyiben csalódott a politikai rezsim új ideológiai burkolatával. Tarovje, dobra večer! Meglocsúltam a természetet, Bartos húggyal, Bartos pisával. Meglocsúltam a természetet. Mester, az előző videófelvételen említetted a nagy munkádat, a bartosista, kollektivista mezőgazdaságot. Kifejtenéd-e, hogy ez körülbelül mit jelent? Da, spasiba, dobra večer! A bartosista mezőgazdasági kollektivizmus, bartosista mezőgazdasági munka az alapoktól, az őskortól ered. Az ősember földmunkával, mezőgazdasági földmunkával kezdte az alapokat. Nem bürokratikus irodai munkával, földmunkával. A mai kapitalista ember, a földmunkától el akar rugaszkodni, és ezzel a természetre rábaszik, a természet munkájára. Mert a munka, a kétkezi fizikai munka egységben van az emberrel, és az ember egységben van a természettel és a munkával. Éppen ezért a bartosista mezőgazdasági kollektivizmus egyenlő az alapokkal, tehát a földtúrással. A munka azért van, hogy megteremtse ember és természet egységét, nem pedig azért, hogy elválassza. Bartos tétel. Kádárizmus idején a kollektivizmussal az volt a baj, hogy a kádárista, szocialista kollektivizmus azzal baszta el az alkotmányt, hogy a népet, a magyar népet arra felé tendencia burzsúazista, tőkésítve módon gulyás kommunista, emberarcú szocializmus felé akart, amit elbaszott kurvára, mert emberarcú szocializmus és kommunizmus nincsen. Arra a fajta életmódra akarta nevelni, hogy hát te megkapsz mindent, munkás proletár, te megkapsz mindent. Neked nem kell dolgoznod, bazd meg, te úgyis megkapsz mindent, ellopkodhatsz, mint szegény kisnép mindent, bazd meg, és így is jól élsz. És ezzel a természettől és a mezőgazdasági alap ősi paraszti munkától szakította el a szocialistának nevezett, idézőjelbe szocialistának nevezett népet. Itt vagy, kapitalista nép, mész vissza a rohadt kapitalista gulágra.
Mész vissza? Mész vissza? Így zavállak meg -e. Igen. Így zabállak meg. A mai kapitalista társadalomban a Fidesz, kurva anyátokat basszátok szájba. Megválasztottátok a Fideszt. A Fidesz ugyanakkor a hatalmat kapott, mint elmúlt rendszerbe 1956-túl az MSZNP. Ugyanakkor a hatalmat kapott. Csak. A Fidesz nem biztosítja azt a jóllétet, mint a Kádár vagy a Rákosi elvtárs 1945-től 56-ig, hanem a Fidesz az egyfajta mézesmadzag politika, das ist Politike, folytat, hogy igen, megdolgozhattok azért, megdolgozhattak burzsua, tőkés szinten a kis recsketeken, kis gulágotokon, a kis Auschwitzeteken megdolgozhattatok, meg is dolgoztok a kis recsketeken azért, amit nektek Rákosi Mátyás elvtárs és a Kádár papa biztosított. Ez itt a hamis Das ist Politike. Nem értem, milyen gulágról és Auschwitzról beszél, mester, hiszen azok kényszermunkatáborok voltak, most pedig szabadság van, nem? A demokráciátok, a szabadságotok, annyira van. Máma vagytok rabszíjon, máma vagytok láncba kötve. Nem veszitek észre? Hülyék. Itt vagytok, mint csúsz, itt vagytok a Fidesz és a kapitalizmus szemébe, mint csúszó, mászó, gerinctelen, mocskos giliszta, amit így nyel el a kapitalizmus, a tőkésizmus, és a fideszetek mocska. Válság egyenlő hazugság. Önmagatokért éltek, és mit féltek? A mező teli van kukacokkal, gyikokkal, füvel. Nincs éhezés Magyarországon. Elhitették azt, hogy válság van, és közben a nagy picsát. Ti tartoztok az államnak. Nincs olyan, hogy az ember tartozzon. Önmagáért, a TSC-be vagy akárhol. Önmagáért kell, hogy a munkájáért kiálljon. Nem a kapitalizmusért, nem a Fideszért, anyád bassza szájba. Nem a Fideszért kell itt közmunkára menni. Ez egy kapitalista, mocskos, rohadt szemét. Fölfogás. Nem azért. Nyezsászta. Az embernek nincs tartozása, nem gondolkodik, nem szabad. Az ember ártatlan. Nietzsche Bartos tétel. Nem a Rákosi, nem a Szálasi, nem a Kádár, nem Ceausescu, hanem a kapitalista, tőkés Fidesz Orbán Gáborral az élen fog titeket rabláncra fűzni. Rabláncra. Évisz.